Hát sziasztok, anime fanok és japán fanok, én ismét kedvet Sensei vagyok, és visszatértem a Neko nyával, visszamegyünk a Loli Oviba, illetve hát nem is annyira Loli Ovi lenne itt most a lényeg, ugye ezeket már megvettük, hanem a Neozovi rész legyen, nekem jobban tetszett ez a dinner dash, és úgy látom, lehet folytatni is, úgyhogy miért ne folytatnánk. Ha itt vagyunk level 4-en, nézzük, hogy mit kértek. Ugye ki kell őket szépen colgálni. Mi ez itt, valami gofri? Hát egy nagyon jó, szuper. Te kapsz gofrit. Ugye nagyon figyelni kell a sorrendre, múltkor eszembe jutott, és érdemes ezeket a fánkokat itt előre kihozni, mert akkor lesz jóság. Igen, ott van egy ilyen rózsaszín gofri, és rózsaszín fánk. Ez az. Tessék, megkaptad a magadék. Most kéne, igen. Hogy van? Rózsaszín fánk, lila fánk. Oké, te kérsz közben egy ilyen izét. Jó. A barna fánk az el ne haljon, úgy. Szuper! Nagyszerű! Már kapod is? Fehér sütike rendel, ezt a tálcát egyébként eddig nem tudom, miért nem használtam fel. Te is kapod a magadét. Oké, kérünk szépen egy ilyen kávészínűt. Ezeket is azért elteszem, mert erre még ugye szükség is lesz. Oké, méghozzá. Ó, nem oda kellett, de oda, csak szerintem rosszul csináltam. Jó, így jó lesz. Fehér fánk is kell. Ó, majdnem elment. Majdnem elúszott az én egyetlen lehetőségem. Milyen csendes kis játék. Ja, igen, és pont megszólal a zene. Aha. Oké. Tök jó, igen. Gofrit kérek szépen. Ó, remélem, hogy nem fogom elrontani, és mindegyiket ki tudom szolgálni. Annak tökre örülnék. Tehát még vegyük el. Még ez kellhet. Tessék, szomjas kis loli, így van. Na, azért kapok érte coint rendesen. Jó, igen. Á, itt van a barna fánkocska, pont nagyon jókor jön. Következő lesz ez a szép piros sütike. Ízesítéseket nem tudok mondani, azokról nem tudok nyilatkozni. Egy csomó itt van már a pultomon. Tök jó az a futószalagos rendszer. Aha, és akkor neked kell először adni. És ha jól látom, kell egy... Nem már! Ezt nem így képzel... Vedd már le róla! Na, úgy. Szuper. Így. Bocsánat, először ezt levesszük, ezt felrakjuk, ezt feltesszük, és szépen elpostázzuk. Oké. Jó, kell egy rózsaszín gofris cucli. Jó. Meg kell egy ilyen, meg egy ilyen. Gyere le szépen róla. Úgy. Ó, remélem mindegyiket. Ez a 100% egyből. Látjátok, gyerekek, így kell ezt csinálni, 217 coint is szereztem, következő pálya. Én még mindig az időt fejleszteném, megmondom őszintén, mindig csak egy dolgot tudok upgrade-elni, az idő a legnagyobb ellenség, de lesz itt még ez nagyon sok minden más is, amit majd ki kell tapasztalni, vagy meg kell nézni. Na, aha, szép rózsaszín gofrit kell nekünk készíteni virággal. Aha, közben előre is elkészítem. Te voltál az első vendég. Nem ezt szerettem volna rátenni, nem tudom, miért tettem rá a lila tortát akartam. Te vagy az én második vendégem. Ott már valaki kéri a kohíját. Kapsz kohít, ne féljél. Ú, tök jó lenne ezt a pályát is 100%-osra megcsinálni. Előre kiveszem én ezeket a tortaszeleteket, higgyétek el, ez nem fog megverni. Tanulva a múltkori hibámból, ez nagyon jól fog jönni. Már látjátok, fel is tudom őket. Ó, nem is rádobtam, de megkaptam, jó van. Nagyon jó, egy ilyen kis gofri, ilyen kis kekszelte a süteménnyel. Hát ez biztosan nagyon elragadó volt. Jó. Nem, hát neked, ezt nem bírom az ilyet. Lehet, hogy rosszul céloztam be amúgy a csajt. Ja, az volt a probléma, hogy kell egy ilyen, meg kell egy ilyen, és akkor dobjuk rá. Cukorka. Itt oka nem kell valakinek? Most ezt gyorsan még ezt ledarálom. Hát itt értelemben persze. Kéne egy gofri. Érkezzen már egy gofri. Jó van, érkezik a gofri. Ráteszünk, tehát egy csomó
cukros dolog, tiszta instant diabéteszt kapunk. Jaj, ezt gyorsan adjuk neki. Nem volt jó a sorrend. Mindegy. Nem is mindig az a lényeg. Oké. Kéne egy ilyen kis normál gofri. Igen, meg egy barna torta szelet. Hát kívánságra jött is. Kávé rendel. Legyünk nagyon frissek és üdék. Még egyszer. Oké. Oké, hajítsuk el neki szépen. Úgy van, nagyon jó. Ügyes. Ó, és látjátok, ötödik pálya is ez megint 100%-os lett. Tök jó. Na, én felfejlesztem maximumra az időt. Ez eddig nagyon jó. Ez a maximum? Ez a maximum, igen. Jó, utána a többit is nézegetni kéne, hogy például mi ez a fish, meg ez a plusz szív. Úgy látom, ez 400 coin kell, tehát ez valami értékesebb dolog. Ez a coin szintet emeli, vagy fogalmam sincs, mindegy. Lehet, hogy több coin kapok, ha azt is fejlesztem, úgyhogy lehet, hogy most ezt fogom itt fejleszteni. Na nézzük, nem baj. Nézzük tovább. Uha, itt már kicsit komplexebb dolgokat kell elkészíteni, de semmi probléma nincsen nekünk, ez nem jelent akadályt. Úgy látom, rosszat csináltam. De nekem kell ez, de ezt vegyük le, ezt is vegyük le, ez kell alulra, ez, ne, ezzel most eltökölöm az időmet amúgy. Aha, ez kellett, jó van. Vegyük csak le, oké. Nem ilyen kellett volna neki, de annak meg pont olyan barna kellett volna neki. Ez gyönyörűen megfogalmaztam egyébként. Néha nézzétek el, nekem ha nagyon koncentrálok, akkor én gyönyörűen fogalmazok. Ilyen, szerintem ez is kell majd. Kérem a barna tésztát is. Igen, ezt ide, és rátesszük a barna fánkot. Ezek a lolik egyre éhesebbek, és egyre többet akarnak enni. Igen. Úgy. Tehát nem tudom, de ha ennyi édességet ennék, nagyon szeretem az édességet, de ez már nekem is sok lenne. Jó? Te csak egy fánkot kérsz legalább, te kis szerény, vagy aranyos, vagy jaj, ne, pont el akartam venni, és eltűnt. Oké. Újabb üdítő rendel, ahogy látom. Jól van, te is csak egy kis fánkot kérsz. Jól van, szegényeknek mondtam, hogy mennyit esznek, és már így nem mernek rendelni. Jaj, Istenem, hát de sajnálom őket. Oké, banánturmix vagy mi? Vagy limonádi egyébként? Nem tudom. Jaj, nem áll, megint összekevertem. Huha! Sokan vagyunk, gyerekek? Nagyon sokan vagyunk. Aha. Na, úgy, ezt akartam megfogni. Jó, igen, először letesszük ezt, de te ne menj el, véletlenül se. Aztán te, aztán te. Fú, nem vagyok amúgy jó ezekben a gyorsasági játékokban. El is vesztettem az egyik vendégemet. Ne! Jó, téged így eldoblak, és akkor te már kibírod. Na. Hát ez nem lett kereken 100%, és nem is gyűjtöttem annyi pénzt. Nem tudom, hogy tudom-e fejleszteni. Nem tudom még fejleszteni. Gyorsabban megcsinálja ezeket az izéket? Ez jó lenne mondjuk. Nem fejlesztem. Még egy pályát megcsinálok, és akkor úgy tudom majd fejleszteni azt a pénzes valamit, és akkor remélem, hogy több pénzt fogok kapni. Na, most tényleg mindent beleadunk. Nem szúrjuk el. És amúgy, hát igen, fontos a sorrend, de hogyha kapva kapok egy alkalmat, hogy előbb is meg tudom oldani, akkor most úgy vagyok vele, hogy why not? Mert itt vagyok helyben. Ne! Ó, mindegy. Pont azt a lila tortát akartam elkapni, de legalább megkapom az újat. Oké, te kapod. Ez babám. Ó, milyen szuper kis rolettiket tudok nekik adni. Először a rózsaszín, a puncsos, aztán a vaníliás, úgy van, azt hittem véletlenül, hogy mellé dobom. Ilyen cuki kis virágot kapsz a gofrida, a tessék. Te meg nyalókát kapsz a tortára. Jó, téged így, mindjárt ellátlak. Úgy látom, erre egy cuki kis dangót fogok rakni. Igen. Téged így.
Igazság szerint pont egy másik fajta tortát készítettem, de semmi baj. Jó. Jönnek még. Tudom, hogy nem ilyen kell, csak mindegy. Kivettem előre, hát hogyha még hasznát veszem. Legalábbis ennek a kis gömböcskének mindenképpen hasznát fogom venni, és közben italra is szükség lenne, úgyhogy ezzel bizony haladni kell. Jó. Tessék egy ilyen gyönyörű kis tiramisút, vagy nem tudom mit kapsz. Francia krémest különböző színkombinációkkal. Egyébként jön még itt süti, hogyha esetleg elfogyna, de nem baj. Úgy látom, most mindent meg tudtam csinálni. Szuper. Úgy látszik, a hetedik pálya könnyebb volt, vagy nem tudom, hogy ezt mire véljem. Mindenesetre ez így történt, és most már meg tudom vásárolni ezt, amit szerettem volna, illetve egy ilyet is veszek. Gondolom, könnyebben megcsinálja az italokat. Na nézzük. Jó. Húha, itt már három fánkra is szükség van, és úgy látom már egyből kávéval kezdünk, jóformán. Hát az a három fánkra még egy picikét várni kell. Tessék, tessék, amúgy kezdök belejönni. Tök jó, oké. Megint három fánkra van szükségünk, gyerekek, semmi probléma nincsen. Ez a három fánk, meg is kapod, így négy, tessék. Látod, milyen szuper gyors kiszolgálás? Ó, ez egy csodálatos pohárszaporítás. Oké. Fánkok, úgy látom, ha jól láttam. Ó, nem ez volt, már elnéztem. Oké, gyorsan kiszolgálok, mielőtt baj lesz. Kell egy rózsaszín, egy ilyen kis tejkaramella vagy vajkaramella színű, és már dobom is. Szuper. Nem szuper, mert épp más kellett volna nekem, mindegy. Először erre használom fel. Tessék. Tessék, parancsoljál, kellemesen fogyaszd. Fogyaszd egészséggel. Ha, kell most már neked ilyen is, gondolom ezt abba kell önteni. Kell egy kávé is, kell egy rózsaszín és egy barna gyönyörűség. Hát, ha hisztek, hanem ez a játék engem szó szerint kikapcsol, és egyébként tényleg sokkal gyorsabban, de ne tűnjen, légy szíves, sokkal gyorsabban kész lesz az itóka. Egy barna, huha, először ezt a lila vajkaramellát. Ne, nem jó helyre dobtam. Franc, egye meg. Ilyenekkel szúrom el egyébként. Tehát ez már sok egyébként. Á, bőségzavara. Jó, oké. De most miért? Jó, én ezt már nem értem amúgy. Az egyik vendégem elment. Már a másik is. Úgy döntöttek, hogy ők köszönik, nem. Amúgy ez nem volt egyszerű. Most nem tudom, valahogy ilyen soknak éreztem. Jó, van még egy utolsó. Hát, ezt a fist is megnézzük, micsoda. Látom, ez nagyon könnyen fel tudom upgrade-elni. Lehet, hogy hülyeség volt, így elhasználtam. Tehát a középsőre is elhasználtam volna, vagy nem tudom. Mindegy, megnézzük, hogy mennyi pénzt kapok most a következő akciómért. Huha, már is kell nekik a kis... Nem ezt kell, tudom. Nem is ezt a porrat akartam kivenni. Tedd le, te menj innen. Oké. Torta cukorral. Kész a tejecske. Kinek kell a tejecske? Neked. Szőke cica. Úgy. Ne, az elment. Fene, egye meg. Majd kell egy ilyen is. De az a baj, olyan nehezen jönnek vissza, amit már elhibáztam. Ó. Oh. Egy lehetőség. Most ő azért ment el, mert megetettem, vagy mi? Szerintem nem. És ez a rosszabbik verzió. Hát ugye egyre nehezebb a dolog. Hát ez érthető. Egyre gyorsabban is telik az idő, meg egyre több mindent kell rárakni a sütire. Mert ezek egyre több mindent ennének és innának. Halacska, nem tudom micsoda egyébként, de majd egyszer kipróbálom. Lehet, hogy majd olyat is fognak kérni, vagy benne tudja. Hogy az ön Joker, hogy ezt elfogadja bárki? Majd kihasználom ezt az adut, hogyha így van. Minden esetre erről a játékban nem kaptam felvilágosítást, mint ahogy egy csomó mindenről sem. Hey! Ne, hogy elmenj a föld színéről. Jó. Jó, ez is fontos lesz, ez is fontos lesz, kis virág. Cukorkát persze nem ad, de... Ja nem, már
De hova mentél? Oda gyorsan, ne! Fua! Pont elment a nyavajás. Te kis nyavajás. Ó, te meg már mióta várod azt? Mi? Mindegy. Az nem tudom, az a kombináció az hogy jött össze, de mindegy. Jó, gyorsan vedd le. Tegyük föl virágot, kérek szépen virágot, úgy. Rádobtuk keksz. Kekszet, kérem a kekszet. Tudom, hogy picike, de akkor is fel tudom venni a kekszet. Hát vagy kettő elment most is. Nem, de igen, lehet 90%, oké. Okay. Ja, mindenesetre tudom ezt is upgrade-elni. Jól van. Itt fogom most abba adni, és majd egy legközelebbi videóban folytatom ezt a kis kalandot is. Remélem, hogy elég sok szintre fel tudok majd fejlődni, és köszönöm szépen, végre ezzel egy jót tudtam játszani. Tényleg olyan érdekes, hogy csomó játék van, és mindenféle hülyeség, és persze vannak szuper játékok, de úgy valahogy tetszik ez a kis vakító fehérség, egyre jobban megtetszik ez a játék, úgyhogy valószínűleg ez majd a harmadik rész is. Én Kedvet Sensei voltam, és vigyázzatok magatokra. Ha tetszett nektek ez a videó, lájkoljátok, ha nem diszlájkoljátok, azt úgysem fogom látni, mert a YouTube mostanában kitiltotta azt a funkciót, mindegy. A lényeg az, hogy továbbra is szemmel tartom az animéket és titeket is. Jörös Kunegány Simász, sziasztok!